Sziasztok! Ez itt Vágy, és ez itt péntben fogunk rajzolni. Megnézzük, hogy melyikünké lett szebb. Nem a legszebb, mert most nem. Dehogy. Egymást fogjuk lerajzolni. Réka lesz a világ legszebbje. Már így konkrétabban elmondja a kollega. Ez tetszik. Na, konkrétabban elmondta a kollega, hogy... Milyen kollega? Mindjárt Én nem. És Johnny, hát nagyon brutális szemeid lesznek. De azon ne törődj. Ez a hajpánt olyan lett, mint a hippi lennél. Azért tök jó. Nekem a kollégám már elmondta, hogy miről fog szólni. Ez az egész. De milyen színű szemed van? Hát, kékes-zöldes. Kék? Kékes-zöldes, de inkább zöld. Akkor most zöld vagy kék, dönts el, hogy milyen színű szemed van. Minden már vámpír vagy. És fú. Okay. Na, akkor. Hol tartottunk? Jaj, hát úgy fogsz kinézni, hogy te leszel a legszebb. Hát, te meg, Zsani, nem akarok hazudni, de borzasztóan fogsz kinézni. Már elnézést azért a kifejezésért, de amit én rajzoltam... Hányadik hely lennék szépségversenyen? Mi? Hányadik hely lennék szépségversenyen? Szerint élőbe vagy? Rajzon. A rajzon? Aha. Nincs annyi helyzet. és szerinted te... És hát olyan durván rajzolok. Hát az biztos, hogy durván rajzol. Ilyen... Ez olyan Rékolendes rajzol. Rékolendben rajzolnak így, ahogy én. Hát ez komoly. Nos, én kész vagyok, te kész vagy? Már csak a hajam. Ide cukker vagy. Jaj, írd már oda a képből felső sarkából, hogy 2-es. Mert akkor majd lehet szavazni. Melyik a jobb? Melyik lett a jobb rajz? Zsani. Hát majd meglátjuk. Na várjál. Jaj, de jó, laggol az egészem. Na, akkor nézzük, ez az enyém. Nincs keretezem, tökéletes rajz. Na, akkor kész vagy? Várjál, már csak 2-es kell rajzolnom. Én addig itt firkálgatom a képet, jó van. Jobb kézzel nem tudok 2-es rajzolni. Jó, majd ha visszanézed a videót, rájössz. Miért röhögök most? Ja, akkor. Olyan menő vagy, hogy egy ilyen szögletes valamit, ilyen hatszögű izébizét tartasz a kezedben, nem tudom mi ez. Hatszög! Na, rájöttem. Nagyon szaksan nézem ki. Az én kis rajzocskámon. Kész van? Ha, várjál. Nos, itt vannak, kész a remek. Ezt az enyém. Mint láthatjátok. Ezt a Rékáé. Mint láthatjátok, de magadat nem kellett volna megrajzolnod. Tök, amit rajzoltam. Majd meglátjuk. De komolyan. Életem legszebb mű. Tudom. Na. Lehet, hogy fogad kellett volna neked rajzolnod. Na mindegy. Na, akkor itt vagyunk. Ez az enyém, mint láthatjátok. Egy ilyen tökéletes, lehet szavazni, hogy az első. A Rékáé ez a második, ez is tökéletes.
És lehet szavazni, hogy melyik a szebb. Na, akkor adom, hogy melyiket írjátok komiba. Ha írtok komit. Itt van. Ráközelítek. A meg a válasz. A második a szép. B válasz. Az első a szép. C válasz. A B a helyes válasz. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Meg a Réka is köszöni. Igaz, Réka? Ja. Ha képesek voltatok. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, vagy megnézitek, hogy Ha képesek voltatok a videókat. Na mindegy, képesek voltatok úgy végignézni, hogy nem kaptatok. Amúgy jegyezzétek meg, hogy Rékavok, oszt, sőr. Ez szűrőség a törődei töröl a kezemben. Na. Semmi. Na, akkor folytathatom? Körülbelül Mindig közbevágsz a szavamba, te gyökér. nem hallottam semmit. Négy körözli. Na mindegy, mondj valamit. Gyökér. Feltesszük a videót. Igen. Oké, akkor tegyük fel. Na, akkor lehet szavazni. Itt MBA volt. Sziasztok!